Visszamegyek az egyezőbe? Nem, jó. Szóval, többféle opciót tudok felajánlani, szerintem valaki ismeri az opciókat. Viszont most esik az eső, hogy nem tudom, hogy a srácok bevállalják-e a... Bevállaljátok? Azt nem mondják, hogy itt vállalnak be, hogy gólogatnak. Szóval a srácok vetközni fognak. Az is nagyon szeret vetkőzni. A Máriáján vetkőzni is. Szóval a másik opció, nem a másik opció, hogy még egy számot előadok, már volt. Jó? Nem, akkor nem. Legyen még egy szám? Akkor ilyen közülőkutatás alapján fogom végezni a felmérés. 3 opció van. Mindenhol, én nem tudom elmondani, mit akarok. Mindenki kiabál. Szóval, figyeljetek, az első opció képmaradt. A második opció Lola, hallja meg a világ. Nagyobb másik kapott, mint a kép maradt. Tehát eddig a Lola szám vezet. Az utolsó opció pedig a ne add fel! Megkönnyedültem, hogy ez hangosabb volt. Akkor legyen az, hogy ne add fel, és a végén vetköznek a srácok. Mindenki végén vetköznek a akkor még ezt a mondok egy szót rá, hogy így, megfoly!